Sziasztok! Tehát, ahogy az előző videóban említettem, a mai rész arra lesz hivatott, hogy végigkísérjen a Xiaomi telefonok bootloaderének nyitásán lépésről lépésre. Amennyiben ezt nem láttad, nem tudod mi az a bootloader, vagy mik azok a romok, és különben is miért csinálják ezt az egészet, bátran nézd meg a magyarázó részt is, link a jobb felső sarokban és a leírásban. Az alanyunk egy Mi 10T Pro. A telefon nyelvét angolra állítom, mert tervezem feliratozni ezt a szösszenetet. Ez ne tévesszem meg titeket, a menüpontok nevét magyarul mondom majd, de ha belezavarodtok, állítsátok át ti is a nyelvet a további beállítások menüponton belül, a nyelvek és bevitelnél. Mielőtt neki kezdesz, a nyitás két fázisból fog állni, a mai videóval addig fogunk eljutni, hogy rányitunk egyszer, kiírja majd, hogy várj 168 órát, és ennyi. Egy hét múlva fogod tudni ténylegesen kinyitni az utolsó pont megismétlésével. Amit tudnod kell, az első fázis nem változtat semmit a telefon működésén, lesz egy heted eldönteni, be akarod fejezni a dolgot, vagy hagyod inkább a manóba. A második, végleges nyitás a telefon memóriájának teljes törlésével jár. Mi fog kelleni ez az egészhez? Mindenképpen kelleni fog egy Xiaomi telefon, aminek le van zárva a bootloadere. Kell egy SIM-kártya, egy Xiaomi account, ami jó eséllyel már van is, ha használod a telefont egy ideje, de azért megmutatom, hogyan hoz létre egyet. Ja, és természetesen kell majd egy adatkábel is. Az EMI fiók létrehozásához fel kell mennünk az account.xiaomi.com weboldalra. A linket megtalálod alul a leírásban. Fontos, hogy az EMI fiókot telefonszám használatával hoz létre, ne csak e-maillel, a későbbiekben enélkül elakadhatsz. Kattints a Sign Up-ra, klikk a Create Using a Phone Number linkre. Ennél tovább most nem is fogom tudni mutatni, mert nincs olyan SIM-kártyám, amihez nem tartozik fiók most. De beírod a telefonszámod, megnyomod a Get Verification Code linket, és SMS-ben kapsz egy kódot, azt bepötyögöd ide, és kész vagy. Amennyiben nem vagy robot, mondd el ezt neki, ha az vagy, akkor sajnos te nem fogod tudni unlockolni a bootloadert, sajnálom. Adj hozzá egy e-mail címet, biztos, ami biztos, majd jelentkezz is be a fiókba a készülékeden. Beállítások, EMI fiók, EMI fiókkal jelentkezünk be. Megadom a telefonszámom, jelszavamat, egyetértek, pipa. Miután beírtad a jelszavad és elfogadod itt a feltételeket is, és nagyon fontos, hogy a szinkronizálás és az eszköz megkeresése aktiválva legyen. Ezután azt kell hazudnod a telefonodnak, hogy fejlesztő vagy. Ehhez nem szükséges semmiféle OK és képesítés, egyszerűen menj bele a beállításokba, a telefonról menübe, ott pedig 5-ször vagy inkább 20-szor nyomjuk meg a MIUI verziót. Ugyanezt elérhetitek az összes jellemző alatt is, szintén MIUI verziót taperáljuk, kiírja, hogy ön most már fejlesztő, de azért ne írjuk be egyből ezt az önéletrajzunkba. Ezután lefelé görgetve keress egy további beállítások pontot, alul pedig fejlesztői beállítások. Ezen belül fontos, hogy az OEM feloldás aktív legyen, ezt ellenőrizd, majd keres olyat, hogy USB hibakeresés. Itt kell pár másodpercet várnod, utána le tudod okézni. Alatta keresel olyat, hogy telepítés USB-ről, majd még egyszer lentebb egy USB hibakeresés biztonsági beállítások. Itt kötélidegek kellenek, 3-szor is megkérdezi, ne hagyd, hogy lebeszéljen a céljaidról. És a harmadik után már mehet is tovább. Ezután, ha be vagy lépve az EMI fiókkal, kapcsolt ki a Wi-Fi-t, és megint menj vissza az EMI unlock állapotpontba a fejlesztői beállításokon belül. Fontos, hogy a SIM-kártya legyen benn és a mobilnet legyen aktiválva. És persze legyen elérhető egyenleg vagy mobilnet keret. Nyomjuk meg alul a fiók és készülék hozzáadásra gombot. Ekkor a fiókodhoz rendel a készüléked, te pedig örülsz. Ezzel a telefonon végeztünk is, de még ne kapcsolt ki. A gépeden törzsd le az EMI Unlock Tool-t, az ADB installert és az EMI Flash-t. Alul megtalálsz minden linket a leírásban. Az EMI Flash egyelőre nekünk nem kell, de ha az adott számítógépen még nem csináltunk hasonlót, ez a program felteszi nekünk a szükséges drivereket. Csomagoljuk ki, indítsuk el adminisztrátorként az EMI Flash exe fájlt, koppintsunk a driverre, majd ott hagyjuk, hogy feltegye a kért dolgokat, és a végén a pofánkba befögjön valamit kínaiul. Ezután bezárhatjuk. Következőként az ADB installert tesszük fel. Letöltjük a legfrissebb verziót, tehát megnyitjuk adminisztrátorként, azt mondjuk neki, hogy igen,
Igen. Még egyszer igen. Tovább. Befejezés. Ha ezzel eddig mind meg vagyunk, akkor nyissuk meg az EMI Unlockot is. Ezt a batchunlock.exe fájlt kell keresni. Bal alsó sarokban bejelentkezünk a saját EMI fiókunkkal. A telefont közben azért nem kapcsoltuk ki, mert kér majd egy ellenőrző kódot, amit SMS-ben fogunk kapni. Most kikapcsolhatjuk a telefont, várunk pár másodpercet, és a hangerőszabályzó lefele gombjának és a bekapcsoló gombnak együttes megnyomásával bekapcsoljuk a Fastboot módban az eszközt. Úgy kell tartanod pár másodpercig, amíg meg nem jelenik az orosz manó meg a zöld menüke. Közben áttérünk a számítógépre. A telefont csatlakoztatjuk a géphez, már be vagyunk jelentkezve, a bal alsó sarokban mutatja is. A videóban nem, én kitakartam, te ezt ne tedd. A refresh gombra nyomunk, elvileg megjelenik a telefonunk kódja a listában, az unlock gombra kattintva a program megkezdi a bootloader nyitását. Ha mindent jól csináltunk, azt írja ki, hogy 168 óra múlva nyitható a telefon. Ezt a snittet sajnos elvesztettem, de mutatok egy képet, ezt kell látnunk. Fontos. A második nyitásig használhatod nyugodtan a telefont, de semmiképp ne jelentkezz ki az EMI fiókodból. Amíg nem telt le ez az egy hét, ne próbálj meg másik telefont nyitni ugyanezzel az EMI fiókkal, mert a várakozási időszak duplázódik mindkét készüléken. Amikor letelt, ismételd meg az utolsó lépést. A hibaüzenet helyett az eszköz el fog tűnni a program táblázatából, a telefon pedig újraindul magától. Legyél türelemmel, az első indítás kicsit tovább fog tartani, de közben megcsodálhatod a nyitott lakatot a töltőképernyőn. Ha elakadtok, vagy bármi kérdésetek van, kövessetek Discordon. Linket hagyok a leírásban. Ha érdekel a következő videóm, amiben ugyanerre az Mi 10T Pro telefonra teszek egy Xiaomi EU romot, iratkozz fel, nyomj a csengettyűre, kommentelj valami nem csúnyát. Megint elérkezett a búcsú pillanata, abban pedig én nem vagyok igazán jó, úgyhogy